Újítások. Nő az egészségügyi alaphálózat állami finanszírozása, és minden várandós nő az egészségügyi biztosítás kedvezményezettjei közé fog tartozni az új keretszerződés értelmében. Átszervezés. Szakiskolákká minősítené át az oktatási miniszter azokat a tanintézményeket, amelyekben nulla vagy nagyon alacsony volt az érettségin az átmenési arány. Jubileum. 20 éves fennállását ünnepelte az aradi, százszor szép diák színpad. A határmenti városban ez az egyetlen hely, ahol a magyar diákok a világot jelentő deszkákkal barátkozhatnak. Üdvözlöm Önöket a híradóban! A szociáldemokraták jelöltjeként vagy függetlenként, de indulna az államfőválasztásokon Gabriele Firea. Ezt a Mediafax hírügynökségnek adott interjúban jelentette be Bukarest főpolgármestere. Arra a kérdésre, hogy mit tesz akkor, ha Viorica Dăncilă indulni fog a szociáldemokraták színeiben, azt mondta, elemzi ennek a kockázatát. A Digi24 úgy tudja, hogy Firea közben az ALDE-val és a Pro-Románia párttal egyeztet, hogy az ő támogatásukkal függetlenül induljon. Könnyen lehet, hogy ez valósággá válik, tekintve, hogy készült a PSD-ben egy felmérés a lehetséges jelöltek támogatottságáról, ahol ugyancsak Firea végzett a legjobb helyen. A válaszadóknak 26%-a gondolta azt, hogy ő kellene legyen a párt jelöltje, és csak 10%-a, hogy Dăncilă. A központi sajtó információi szerint Calin Popescu Tăriceanu, Gabriela Firea és Victor Ponta szombaton fog egyeztetni, a PSD pedig kedden jelenti be jelöltjét, bár korábban augusztus szabták meg határidőként. Nő az egészségügyi alaphálózat állami finanszírozása, továbbá a biztosítással nem rendelkező várandós nők is az egészségügyi alapcsomagban részesülő kedvezményezettjei közé tartoznak. Többek között ezeket az újításokat tartalmazza az új egészségügyi keretszerződés. Az új egészségügyi keretszerződés január 1-től kellett volna életbe lépjen. Ez azonban nem történt meg. Így a régi szerződést hosszabbították meg többször is. Most július 31-éig kell életbe lépjen az új szerződés. Több újdonságot is magába foglal a kontraktus, például a paraklinikai szolgáltatások és a laborvizsgálatok esetében a negyedévi helyett havonta újraosztják a fel nem használt pénzeket. A krónikus betegségek esetén kiállított küldőpapírok érvényessége pedig 90 napra nő. Mindezek mellett a családorvosok esetében is történtek újítások. Állítólag nő a pont értéke, ez azt jelenti, hogy az elszámolásban a rendelő több pénzt fog kapni, mert nem tudom mikor volt a másik törvény, hogy a kórházban lévő orvosoknak megemelték a fizetését, akkor a miénket nem. És ahhoz, hogy mi is asszisztens nőknek, meg bárkinek a fizetését meg tudjuk emelni, több pénzre van szükség. Na ezt próbálják most orvosolni. A családorvos azonban arra is felhívta a figyelmet, hogy a rendelők jelenlegi problémája megmaradt. Több mint 3 hete nem működik a kártyás rendszer, így a havi jelentéseket sem tudták elküldeni, ez pedig azt jelenti, hogy fizetést sem kapnak. Vas Levente egészségügyi szakpolitikus szerint az új keretszerződés megkötésekor több módosítási javaslatot is megfogalmazott. Többek között azt, hogy ártámogatott recepteket a magánklinikán dolgozó orvosok is kiírhassanak a betegek számára. Minden orvosnak joga legyen a hozzá és a nála megjelenő betegek számára ingyen receptet, ingyen küldőpapírt és betegszabadságpapírt kiállítania. Akkor is, hogy ha ez a beteg mondjuk a sorok kiállása helyett inkább azt mondja, hogy kifizeti egy magánjáró betegrendelőben a konzultációs díjat, tehát kivesz még 100 lejt, 150 lejt akár a zsebéből, hozzájárul még a biztosítási pénzén kívül is a rendszer fenntartásához, akkor ennek joga legyen ennek a betegnek. A javaslatot azonban nem fogadták el. Vas Levente elmondása szerint azonban még idén számíthatnak az egészségügyben dolgozók erre a módosításra. Átvehetik ezentúl a civil szervezetek is a fogyatékkal élő személyeknek járó ingyenjegyeket. A vonatkozó jogszabály előírásait a kormányülésen módosította a Dăncilă kabinet.
A korábbi előírások szerint az ingyenes utazási jegyeket csak maga a fogyatékkal élő személy, vagy az általa közjegyző előtt megbízott más személy vehette át. A fogyatékkal élők jogait védő civil szervezetek azt kérték a kormánytól, hogy módosítsa az eljárást úgy, hogy az érintettek könnyebben hozzáférhessenek az ingyen jegyekhez. A Döncsülő kabinet a legutóbbi kormányülésen eleget tett a civilek kérésének. Egy újabb intézkedést hozunk a fogyatékkal élő személyek támogatása érdekében. A nem kormányzati szervezetekkel közösen olyan megoldást találtunk, amely csökkenti a bürokráciát és biztosítja a fogyatékkal élőknek az ingyenes utazási jegyekhez való könnyebb hozzáférést. Az új szabályozások értelmében ezentúl ezeket a jegyeket a nem kormányzati szervezetek is átvehetik és kioszthatják. 2018. december 31-én a Munkaügyi Minisztérium nyilvántartásában közel 324 ezer súlyos és mintegy 410 ezer fokozott fogyatékossággal élő személy szerepelt. Az ingyenes városközi közlekedésre jogosult 733 ezer 470 személy közül csak 83 ezer gyakorolta ténylegesen ezt a jogot. Rendkívül aggasztóak a végleges érettségi eredmények az ország 27 liceumában. Az érintett tanintézményekben a jelenség nem új keletű, éppen ezért szigorú fellépésre van szükség az ügyben, hangsúlyozta mai sajtótájékoztatóján Ekaterina Andronescu. Az oktatási miniszter szakiskolákká minősítené át ezeket a tanintézményeket. Országos szinten az oktatási tárca nyilvántartásában 27 olyan liceum szerepel, amelyekben az érettségin az átmenési arány az elmúlt 6 évben 0 és 5% között mozgott. Ekaterina Andronescu oktatási tárca vezető elmondta, ennek hátterében főként az áll, hogy ezekbe a liceumokba, a 9. osztályba a diákok zöme alig 5-ös átlaggal jut be, ez pedig a későbbi érettségi eredményeikben is tükröződik. A szaktárca vezetője drasztikus lépést fontologat az ügyben. Ezért szándékozunk megemelni idén a helyek számát a szakiskolákban, mert lehet, hogy azok a diákok, akik nem jeleskednek elméletből, jó gyakorlati készséggel rendelkeznek, és fontosabb egy szakmát jól végezni, mint elfogadhatatlan eredményeket elérni. Megvizsgáljuk ezt az ügyet, és nem zárom ki annak lehetőségét, hogy ezek a liceumok szakiskolákká alakuljanak át. Hozzátette, a szakképzés fellendítését az Oktatási Minisztérium prioritásként kezeli. Éppen ezért a jövő tanévtől kezdődően minden megyében lesz duális képzés is. A tárcavezető szerint ugyanis a vállalkozók is egyre gyakrabban jelzik, hogy a végzősök munkaerőpiacon való könnyebb elhelyezkedése érdekében az elméleti mellett a gyakorlati képzésre is fektessenek hangsúlyt. Elégedetlen a Gyervíz gyergyószéki regionális ivóvíz és szennyvízszolgáltató vállalat vezetőjének a kinevezésével a Székelyföldi Kisváros RMDS szervezete. Azt állítják, hogy politikai döntés eredménye, hogy az MPP gyergyószentmiklósi elnöke került a vállalat élére. Szerintük az új igazgatónak nincs megfelelő tapasztalata a munkakör betöltéséhez. A legutóbbi tanácsülésen a regionális vízszolgáltató vállalat vezetőjének elfogadásáról szavaztak a tanácsosok. Tudomásul vették, hogy Cink Attila sikeres vizsgát tett, így hivatalossá vált, hogy ő tölti be a regionális vízszolgáltató vezetői tisztségét. Az RMDS helyi szervezete azonban vitatja az új igazgató szakértelmét. Szerintük az MPP gyergyószentmiklósi frakciója politikai döntést hozott azzal, hogy a városi szervezete elnökét nevezte ki a Gyervíz szolgáltató vállalat élére. Nem átgondolt, nem megfelelő felkészültségre val, és nem tudjuk komolyan venni azt a menedzsert, aki egy ilyen silány minőségű átgondolatlan, felkészületlen és nem szakmai alapokra nyugvó menedzseri tervet tervel készül vezetni egy önkormányzati céget, amely gyakorlatilag a város és Alfalu, Újfalu vízhálózatát kell ellássa megfelelőképpen. Az RMDS szerint az MPP városi szervezetének elnöki tisztségét a versenyvizsga idején még betöltő Cink Attila kinevezéséről úgy döntött a Gyergyószentmiklósi képviselőtestület, hogy csak a 10 polgári párti képviselő szavazott. Rajtuk kívül nem is volt más a július 12-én lezajlott ülésen. Csak Len Emil alpolgármester, aki az RMDS frakció kérését tolmácsolva a döntés elhalasztását kérte.
Az RMDS testülete továbbá az igazgató bruttó 11.500 lejes havi bérezésével sem ért egyet. Az MPP szerint az RMDS reakciója azt jelzi, hogy elkezdődött a választási kampány. Hosszú évek után megtörtént az első lépés a Marosvásárhelyi terelőút megépítéséhez. A közúti infrastruktúrát kezelő országos társaság kiírta a versenytárgyalást az útépítés befejezésére. Az ajánlatokat idén szeptemberig nyújthatják be az érdekelt cégek. A hatóság tájékoztatása szerint az ÁFA nélkül 47 millió euró értékű szerződés kivitelezési ideje 24 hónap. Ebből a tervezésre 6, a kivitelezésre 18 hónap áll rendelkezésre. A jótállási időszak 60 hónap. A terelőút munkatelepét egyébként már 2014. októberében felavatták, és az eredeti tervek szerint már 2015-ben be kellett volna fejezzék a munkálatokat. Ezeket azonban régészeti feltárások késleltették, a későbbiekben pedig kiderült, hogy az eredeti tervben nem foglalták bele a kisajátításokat. Ezt követően a spanyol kivitelezőt nem sikerült mozgósítani, ezért 2018. januárjában a közúti infrastruktúrát kezelő országos társaság szerződést bontott. A Marosvásárhelyt Segesvár Szászrégen irányban elkerülő, közel 12 kilométeres útszakaszon 8 hidat, felüljárót, illetve völgyhidat építenek. A függőségek kezelésére alkalmas rehabilitációs központot létesítenek Marosvásárhelyen. A projekt egyelőre még tervezési fázisban van, a kivitelezést Európai Uniós alapokból finanszíroznák. Egyre aggasztóbb méreteket ölt a drogfogyasztók száma Romániában, de az alkoholizmus vagy a szerencsejáték függőség sem mellőzhető már az országban, állítja a projekt megálmodója. Kalinzán Firescu, akinek közgazdász végzettsége van, azt mondja, Kolozsváron évekig dolgozott egy hasonló központban, és az ott szerzett tapasztalatát kívánja elhozni Marosvásárhelyre. A sikeres rehabilitáció érdekében a Minnesota elnevezésű kezelést alkalmazzuk majd, amely már több 10 millió embert mentett meg. Ez egy csoport, illetve egyéni terápia, biopszichoszociószellemi kezelés, amely odafigyel az étkezésre, azokra az értékekre, amelyeket az egyén elfelejtett, és magára a lelki állapotára is. A projekt egyelőre még tervezési fázisban van, a kivitelezést Európai Uniós alapokból finanszíroznák. A pályázatot várhatóan szeptemberben nyújtják be. 3 hónap áll a rendelkezésünkre, hogy megtaláljuk a szakembereket, szociológusokat, pszichológusokat, orvosokat, toxikológusokat, természetesen önkéntesekre is szükség lesz, és alakítsuk ki a csapatot, illetve tervezzük meg azokat a lépéseket, amelyek sikerre viszik ezt a projektet. Nem lesz könnyű, első fázisban pedig itt fogjuk működtetni a központot. A központot először a Szűcsök bástyájában működtetnék, legtöbb 3 hónapon belül a vonatkozó határozat tervezetet a marosvásárhelyi önkormányzati képviselők elé terjesztik. 30 napos előzetes letartóztatásba helyeztek egy 44 éves marosvásárhelyi férfit, akinek otthonában marihuána ültetvényt találtak. A szervezetbűnözés és terrorizmus elleni igazgatóság rendőrei összesen 8 házkutatást tartottak több előzetesen megfigyelt személynél. Egy 44 éves marosvásárhelyi férfi lakásában több marihuána beltéri termesztéséhez szükséges berendezést, míg az udvaron levő pincében egy ültetvényt találtak. A házkutatás során a 44 éves férfinél halucinogén és más tiltott szerekre is bukkantak. A férfit 24 órára őrizetbe vették, majd ezt követően 30 napos előzetes letartóztatásba helyezték. Jelentős számú szállás lehetőséget biztosít a Bábes-Bolyai Tudományegyetem a felvételére jelentkező diákok számára. Lehetőségük lesz arra, hogy szüleikkel együtt lakhassanak az egyetemi szálláshelyen. Tegnap elkezdődött a 2019-2020-as tanév felvételi időszaka a Bábes-Bolyai Tudományegyetem minden szakán, és már sorok vannak a kolozsvári tanintézmény épületében. A felvételire jelentkező diákok számára az egyetem 400 szálláshelyet biztosít a Kőkert utcai diáknegyedben lévő egyetemi bentlakásokban, amelyeket július 16 és 31-e között lehet igénybe venni a BBTS Szociális Szolgáltatások osztályán leadott kérvény alapján. Ehhez mértük a szállás lehetőségeket is, hisz azoknak, akik hozzánk jönnek felvételizni, biztosítunk szállás lehetőséget a bentlakásokban.
a bentlakásokhoz kell egy kérést leadni, és ugyanott kellene fizetni. Ezeket az információkat mind-mind megtalálják a Bábes-Bolyai Tudományos Egyetem felvételi honlapján, és magyar nyelven is elolvashatják őket. A szállás költsége 25 lej fejenként, amelyet a kísérő szülők is igénybe vehetnek. A Bábes-Bolyai Tudományegyetem több mint 1100 tandíjmentes és több mint 1730 tandíjas alapképzős helyet hirdetett meg azoknak a jelentkezőknek, akik a 72 magyar tannyelvű szak valamelyikére szeretnének felvételt nyerni. A felvételire meghirdetett ingyenes magyar tannyelvű magiszteri helyek száma 490 és 1000 tandíjas. 20 éves fennállását ünnepelte az aradi százszor szép diák színpad. Az amatőr színjátszókör azért jött létre, hogy lehetőséget nyújtson az általános iskolás diákoknak a közös játékra. Aradon ez az egyetlen hely, ahol a magyar diákok a színpaddal barátkozhatnak. Az aradi Csiky Gergely Főgimnázium 5. osztályos diákjai magyar gyermekverseket dramatizálnak, népi gyermekjátékokat jelenítenek meg, amit zenével és mozgással tesznek színesebbé. Jó móka és barátokkal vagyok, meg ilyesmi. Játszunk, és nagyon érdekes, nagyon ez a csapatmunka fontos. Szerintem az a lényeg, hogy mindenki együttműködjön, és hogy jól érezzük magunkat. Lássam, érezzem, hogy ti kerestek. Új Ágnes 20 évvel ezelőtt hozta létre a százszor szép diák színpadot, hogy egy olyan helyet biztosítson a fiataloknak, ahol a virtuális helyet valós kapcsolatokat építhetnek ki egymással. Közösségépítő játékokat próbálnak ki, majd önálló előadást visznek színre, miközben megtapasztalják, hogy milyen jó együtt lenni, együtt játszani. Ez a bizonyos, amit mi színpadra alkalmazunk, népi gyermekjáték, ez a reális életből teljesen eltűnt, ez a mai élet nem erről szól. Urunk, királyunk, mátyás akaratából közszínré tégyek. Amellett, hogy vidám, szórakoztató időtöltést biztosít a gyerekeknek, valamint fejleszti ritmusérzéküket, beszéd és kommunikációs készségüket, a csoportos foglalkozásnak közösségépítő ereje van. Ráadásul sok diáknak ez az egyetlen sikerélménye az iskolában. Nagyon sok olyan diák van, aki az órán el van vesztődve, viszont itt kibontakozik. A helyi színházi szakma is támogatja a diák színpadot azzal, hogy megfelelő helyszínt és műszaki feltételeket biztosít az előadásokhoz. Magától érthetődött az, hogy mi, mivel színházzal foglalkozunk az Aradi Kamara Színház révén, amiben tudunk, segítünk neki, hiszen ő jelen pillanatban az egyetlen olyan ember Aradon, aki magyar diák színjátszással foglalkozik. A százszor szép diák színpad nem színész palántákat akar nevelni, de azt az elmúlt évek már bizonyították, hogy a színpados diákok színház és irodalom kedvelő felnőttek kiváltak, ami apró lépés lehet a magyar színjátszás fennmaradása érdekében a szórványban. 21. alkalommal zajlik Jobbágy Telkén a Marosszéki Népzene és Néptánc tábor. A már megszokott tábori rendnek megfelelően a helybéli kultúrotthonban és az iskolában zajlik a tánc és hangszeres népzeneoktatás. A pihenni vágyók messziről kerüljék el a települést, figyelmeztetnek a szervezők. A zenészek ugyanis hajnalig húzzák a talpalávalót, a legények, leányok pedig járják a csárdást. A zsúfolásig megtelt Jobbágytelki Kultúrotthonban ropják a táncot a Marosszéki Népzene és Néptánc tábor résztvevői. Nincs idejük a pihenésre, ahogy elhallgatnak a hangszerek, kezdetét is veszi az énekoktatás. A falu élete egy hétig megpezsdül, idegenek, fiatalok és más nyelveken beszélők lepik el a települést. A 21. alkalommal megszervezett Marosszéki Népzene és Néptánc táborba Erdély számos településéről érkeztek a résztvevők. Sokan jöttek Magyarországról, és vannak közöttük az Amerikai Egyesült Államokból, vagy Japánból is visszajáró nem magyar táncosok is. Van, aki hangszeres oktatásra jelentkezik, van, aki csak népdal tanul, van, aki a környéket járja, és az esti táncházba vesz részt. Van, aki kimondottan tánctanulásra adta a fejét, és akkor az hűségesen reggeltől estig tanulja a táncokat, este módjával mulat,
hogy másnap újra bírja. Tehát itt mindenkinek van helye, és mindenkinek van megfelelő tevékenység. Nem csak a felnőtteknek, a gyerekeknek is, hiszen a gyerekeknek külön program van. Idén is színes és változatos programról gondoskodtak a szervezők, a résztvevők a tábori elmondatához tartják magukat. A pihenésre vágyók tartózkodjanak a táborban való részvételtől. Ez egy más világ, egy nyugalom. Itt nincs térerő, itt a tehenek az utcán sétálnak. Ez más. Itt másképp telik az idő. Itt ahogy vasárnap délben az órák elkezdenek lassabban járni, vagy délután este, amikor megjövünk, és már következő hét vasárnap reggelig 24 óra, nem 24, hanem 48. A táborban kezdők és haladók számára egyaránt tanítanak népzenét és néptáncot, a gyermekfoglalkozások és néprajzi előadások mellett hagyományőrzőket is meghívtak, de az érdekeltek a faluban és a környéken népi mesterségeket is tanulhatnak. Én azt gondolom, hogy aki eljön ide, az azért jön el, mert szereti a népzenét, szereti a néptáncot, szereti a népi kultúrát, kíváncsi az itteni emberek életére, az itteni emberek tevékenységére, a falura. Minden este kezdetét veszi a hajnalban nyúló táncház, illetve folkocsma, ahol minden táborozó szórakozhat, táncolhat a kifulladásig. Tovább jutott a CFR sportírek következnek. A súlyemelő sport Marosvásárhelyi felélesztését várja a Sportági Szövetség elnöke az U17-es Országos Ifjúsági Bajnokság hazai megrendezésétől. A fiúk és lányok számára is kiírt rendezvény 32 év után az első súlyemelő verseny, amelyet Maros megye központjában tartanak. A szervezők arra számítanak, hogy a ligeti sportcsarnok lelátóin sok gyerek gyűl majd össze, és közülük többen kedvet kapnak arra, hogy kipróbálják a súlyemelést. Az U17-es lány és fiú országos ifjúsági súlyemelő bajnokság kedden kezdődött a ligeti sportcsarnokban. 147 versenyző közülük 62 lány és 85 fiú részvételével, és holnap zárul. Ledolgozta egy gólos idegenbeli hátrányát, és tovább jutott a labdarúgó bajnokok ligája selejtezőjének második fordulójába a kolozsvári CFR. Dán Petrescu együttese a kazah Asztana csapatát győzte le hazai pályán. Nem is kezdődhetett volna rosszabbul a kolozsvári CFR Asztana labdarúgó mérkőzés. A kazah csapat már a negyedik percben gólt szerzett a kolozsvári arénában. Ez azt jelentette, hogy a CFR-nek legkevesebb 3 gólra volt szüksége a továbbjutáshoz. Dán Petrescu legénysége ezt követően ostorozni kezdte a gazah hálóőr kapuját, és a 10. percben sikerült kiegyenlítenie az állást. A 26. percben pedig a házigazdák megszerezték a vezetést. A második félidőben is a kolozsváriak kezdeményeztek többet, és a 74. percben ismét sikerült bevenniük az ellenfél kapuját. A CFR ezzel az eredménnyel tovább jutott a Bajnokok Ligája selejtezők körének második fordulójába. Időben felébredt a csapat, szükségünk volt erre a győzelemre, de hiába nyertünk ma, ha nem jutunk tovább a Maccabi elleni mérkőzésen, mert akkor visszatérünk oda, ahonnan elindultunk. Folytatnunk kell ezt az irányt, és rendkívül jól kell játszanunk majd a Maccabi ellen. Meggyőződésem, hogy nagyon erős csapatunk van. A Maccabi Tel Aviv elleni mérkőzés első fordulóját jövő héten rendezik Kolozsváron, a visszavágóra egy héttel később kerül sor Izraelben. A híradót látták, kollégáim nevében is köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!